Belegondoltatok már, hogy miket tudnátok főzni egy házhoz szállított pizza árából? Ha nem, akkor segítünk. Isteni kajákat! Új szériánkban bebizonyítjuk, hogy ebből a keretből egészen biztosan jobban megéri otthon főzőcskézni. Szóval törjétek ki a pizzafutár telefonszámát és tartsatok velünk! Ez a Street Kitchen, a hely, ahol a főzés kezdődik. Üdvözöllek benneteket a Receptek egy pizza árából sorozatunkban, ahol ma egy húsvéti pasztát fogok elkészíteni mascarponéval, baconnel és egy kis tormával, úgyhogy kezdjük is el. Ennek az ételnek több előnye is van, az egyik, hogy nagyon hamar el tud készülni, úgyhogy ennek a szellemében fogom és felszakartom a bacon csomagolását, amit aztán bele is rakok egy sütőpapírral bélelt tepsi beszeletenként. Ez a bacon mennyiség első blikre egy kicsit soknak tűnhet, tehát ne felejtjétek, ez lesz gyakorlatilag a hús a tésztaételünkben, úgyhogy azt mondom, egészen bátran pakoljátok bele. Klasszikus bacon sütési trükk, hogy ugye alján sütőpapír és a tetejére is sütőpapír kerül. Ezt szépen lenyomkodjuk. Ugye, hogyha serpenyőben akarnánk bacon sütni, akkor annak az lenne a vége, hogy vagy összeugrana, illetve össze-vissza fröcsögne a zsír, viszont így tökéletesen tudjuk megtartani mind a formáját, mind pedig a benne lakozó zsírótnak több részét is. Úgyhogy most fogom és egy ilyen 180 fokra előmelegített sütőbe berakom egy ilyen 15-20 percre. A kettes fázisban fogok egy ilyen kis edénkét, és ebben fogom összekeverni a tésztának a szószát. Ehhez először is egy jó adag mascarponét belepakolok. Ugye a mascarpone az alapvetően nem más, mint egy krémsajta, ezzel szerintem senkinek nem árultam el túl nagy újdonságot vele, úgyhogy egészen bátran ajánlom, hogy használjátok a húsvét szellemének mindenképpen egy megdicsőülése. Ez a sajt bármit is jelentsen ez a tagmondat, úgyhogy próbálván valahogy ebből kikászálódni, jöhet bele egy-két kereszt fokhagyma ágyomba. Reggel, ahogy jöttem befelé a kertemben lévő citromfáról, szakajtottam ezt a szép darabot, úgyhogy szerintem ennek első körbe a felét levesítem bele a szószunkba. Ugye nagyon fontosak a savak, melyek a citromból kerülnek bele a szószba, a mascarpone zsírosságát. Ez fogja kettévágni kicsit. Most pedig jöhet a torma. Ha ez megvan, jöhet a fűszerezés, egy icipici kakukkfű. Utána borsozom, rengeteg fekete borsa. Legvégül pedig a sózás sem maradhat el, ezzel is bánhatunk relatíve nagylelkűen. Ugye a mascarpone egy picit édesebb fajta, úgyhogy valahogy egyen pont. Úgyhogy... Legvégül pedig sózzuk, ugye a mascarpone egy picit édesebb sajt, úgyhogy ellenpontoznunk kell ezt a sóval. Legyünk nagylelkűek, de ne túl nagylelkűek. Elvégre húsvét van, nem karácsony. Hogyha pedig mindez megvan, fogok egy jófajta háztáji haverőt és összekeverem az egészet. Miután pedig megvan a szósz, jöhet a harmadik szekció a tésztának a kifőzése. Én most ezt a kagylócska fajta tésztát választottam. Ugye ez azért lesz jó, mert a rengeteg szósz szépen bele fog tudni majd mászni, és így nem ilyen légüres térrel megtelt folytonossági hiányos tésztát fogunk nyomogni, hanem totálisan jól tele lesz töltött tészta, jó nem? Úgyhogy most a tréfát félretéve, meg a tésztát is, belenyomom ide egy lobogó vízzel teli lábosba, és készre főzöm. És természetesen egy kevés sót is teszek a főzővízbe. Miután készre főtt a tészta, egy jó kanál főzővizet átrakok ide a mascarpone és krémbe, és gyorsan el is keverem, azután pedig leszűröm a tésztát. És hogy mit is látunk itt, egy forrósodó serpenyőt, amiben ezt a mascarpone szószt most belezújtjintom, jön rá egy kevés bébispenót is, és aztán másik a tálaláson hátra. Természetesen ebben a serpenyőben összemelegítem, ezt elfelejtettem mondani, de hát ti már úgyis tudjátok, úgyhogy ezek a spenótok hamarosan összeesnek két kavarintás után, mi pedig sokkal boldogabbak leszünk, hiszen jön a kaja. Yeah.
ebbe a jó kis tésztaütébe sikerül minden belepasszírozni, amit a tavaszról, meg amit a húsvétról gondolok, még inkább kellemes kis füstös a bacon, nagyon jó krémes a mascarpone, kis fokhagymás, tormás ízesítés, még egy kis plusz tüskét ad neki, nagyon-nagyon jó értelemben. Ugye a zöldségbevitelről gondoskodik a bébispenót, és hát nyilván az egésznek a lelke a szénhidrát, pedig a tészta, ami ahogy gondoltam is, tök jól megtelt a szószal, úgyhogy azt mondom, hogy egészen bátran készítsétek el ti is ezt a jó kis ételt, és találkozunk a következő videóban. Na, szevasztok! Csak a bacon. A videót az Aldi támogatta.